És ugye Olaszországtól 4-1-es vereséget szenvedtünk a nem sokkal ezelőtt befejeződött mérkőzésen, de ennek ellenére megállapítható az, hogy a magyar férfi jégkorong idáig jutott, nevezetesen, hogy képesek vagyunk arra, hogy a stabil alcsoportos Lettország ellen olyan mérkőzés játszunk, amely csak az utolsó harmadban dől el, a sok ember hosszú és áldozatos munkájának köszönhető, például dr. Sárközi Tamásnak, aki jelenleg a Nemzeti Sporttanács elnöke, de 20 évvel ezelőtt a Jégkorong Szövetség első embere volt, és hozott egy nagyon fontos döntést. A fiatalokra kell építeni. Így vezetett a harmadik vonalból, a C csoportból az út a legfelső osztályba. Amikor Sárközi Tamás jogász professzor 1988-ban a Magyar Jégkorong Szövetség elnöke lett, Magyarországnak fél amatőr hoki bajnoksága, a C csoportban 5. helyezett felnőtt válogatottja és néhány fedetlen jégpályája volt. Valószínűleg akkor még ő sem gondolta, hogy 10 év múlva a B csoportba, 20 évvel később pedig a legjobbak közé az A csoportba jut a magyar jégkorong válogatott. Akkor még nem. 3 év elteltével azonban felfigyelt egy olyan generációra, amelyben meglátta a fantáziát, és egyes források szerint már akkor megjósolta, ebből a csapatból belátható időn belül A csoportos válogatott lesz. Ez a csapat körülbelül a 90-es évek elején kezdődött a Dunaújvárosnak a ifjúsági csapatával, aminek akkor Kercsó Árpád volt a vezető edzője, és aztán először ment ez a csapat két fehérvári klasszissal, a Ocskaival, meg a Palkovicssal ifjúsági világbajnokságra, tehát én aztán először őket olyan 90-91 körül láttam meg, akkor már én 2-3 éve elnök voltam. Meglátni és megszeretni. Talán így foglalhatnánk össze Sárközi professzor akkori érzéseit. A kapcsolat azonban egy csöppet sem nevezhető plátóinak. A szövetség elnökeként Sárközi a tettek mezeire lépett. Akkor a fantáziát látott ebben a 15-16 évesekből álló csapatban, hogy úgy döntött, ez többet ér, mint a teljes bukdácsoló felnőtt jégkorong. 1992. márciusában a nagyválogatott meglehetősen gyatrán szerepelt a C-csoportos VB-n. Nagy-Britanniától és Ausztráliától például összesen 22 gólt kapott. Ezután döntött úgy a Sárközi Tamás vezette testület, hogy minden pénzt elvesz a felnőttektől, és a Hoki Szövetség költségvetésének 90%-át az utánpótlás nevelésre fordítja. Sokat nem kellett elvenni, mert szinte semmink nem volt, de azt a keveset, ami volt, azt valóban attól kezdve az utánpótlásra költöttük, amely egyébként akkor azt hiszem Hollandiában először játszott, és nagyon nagyszerű eredményt ért el. Miből lehetett azt akkor látni, vagy lehetett egyáltalán látni, hogy ezekből a fiúkból ekkora tehetségek lesznek, hogy ekkora csapat jön össze? Ezt lehetett látni, mondjuk aki nem tudom hány évig járt a jégkorongra, mint én, pedig én teljesen laikus vagyok, például észrevette azt, hogy a Kercsónál nevelkedő hátvédek tudnak hátrafelé korcsolyázni, szemben a korábbi nemzedékkel, akinek meg kellett fordulnia. Tehát a Kercsónak óriási érdeme, hogy olyan erőnléti és korcsolyázási alapokat adott a csapatnak, amely következtében lehet látni, ma már egy magyar válogatott, és ezt nem sokára látni fogják az A-csapatos VB-n, nem kap egy 20-ast Kanadától, Oroszországtól vagy Svédországtól, nem kap, mert a korcsolyázó tudás megvan. A Kercsó, azaz Kercsó Árpád volt tehát az, aki megtanította a gyerekeket arra, hogyan kell a jégen azzal a bizonyos bottal mozogni. A gyergyószentmiklósi születésű edző adta a 90-es évek elején az alapokat a Dunaújváros utánpótlás csapatának, és az ő keze alatt nevelkedett játékosok adták a magját a sikeres ifi, majd nagyválogatottnak is. És bár Kercsó érdemeit mindenki elismerte, amikor Sárközi Tamás szövetségi kapitánynak jelölte őt, meglehetősen megoszlottak a vélemények a döntés helyességéről. Magam is néhányszor lementem Dunaújvárosba, és megnéztem a mindenki által szidott Kercsó Árpádot, mert ugye mindenki szitta a modoráért, a viselkedésért, stb. És hát azt lehetett látni, hogy az ember lehet, hogy rossz modorú, de reggel 6-tól este 10-ig a jégen van. Az utolsónál húzós csel, és a kapura lövést odafigyelni. Tulajdonképpen a Kercsó volt az első, meg a Székesfehérvár a másik, amely professzionista alapon gondolta a mi amatőr bajnokságunkat. Kercsó tehát profi munkát végzett, és olyan magot hozott létre, amely most, 15 évvel a kezdetek után, még mindig a válogatott alapját képezi. Szélig Viktor, Ladányi Balázs, Tokai Viktor, Horváth András, kiegészülve a fehérvári Ocskai Gáborral és Palkovics Krisztiánnal, no meg a második hullámmal, szépen csöndben nevelkedtek, fejlődtek, végezték a dolgukat, míg nem egyre zajosabb sikereket értek el. Ez a csapat pedig szép lassan beérett, és hát 98-ban egy-két idősebb játékossal, például Ancsin Jánossal együtt fölkerült a C-ből a B-be.
Mindeközben Sárközi vezetésével átalakult a Jégkorong Szövetség, professzionálisabbá vált, miközben az elnökség baráti társaságként is összetartott. Sárközi 1998-ban átadta elnöki székét Studnicki Ferencnek, a sportágnak azonban azóta is megszállottja, így az óriási siker az A csoportba való feljutás összetevőit is pontosan tudja. Ezek közül az egyik például az Alba Volán indulása az osztrák bajnokságban. Az osztrák bajnokságban a játékosok olyan terhelést kaptak, amely főleg mentálisan megerősítette a csapatot, mert amikor Szapporóban, én ott voltam Szapporóban, 3-0-ra vezettünk, majd feljöttek 3-2-re, akkor mindegyikünk azt hitte, hogy a csapat össze fog roppanni, mert a korábbi tapasztalatok azt mutatták, hogy ilyen esetekben mi össze szoktunk roppanni, a csapat nem roppant össze, és még egy gólt tudott ütni, és fölkölt az A csoportba, tehát az osztrák bajnokság hihetetlenül megkeményítette ezt a társaságot. Az osztrák bajnokságon kívül Sárközi a Kercsó Árpád által adott erőnléti alapokat és a külföldi edzők által tanított játéktudást említi, mint a siker lényeges elemeit. Kérdés azonban, mire lehet ez elég a legnagyobbak között? Túl sok esély, hogy mi bemaradunk az A csoportba, szerintem nincs. De hát én mindig ilyen pechfogel vagyok, mert Szapporóban is azt mondtam, hogy nem jutunk föl és feljutottunk, tehát nem kell komolyan venni azt, amit én mondok. Néha persze nem árt komolyan venni a professzor szavait. 17 évvel ezelőtt ugyanis már előre látta az A csoportos szereplést, és most is vannak a jövőre vonatkozó jóslatai. Én úgy gondolom, hogy most 2-3 évig egy viszonylagos gyengülés fog bekövetkezni, mert ez a csapat már megy kifele, és amit ön mond, 18 éves, az olyan erőt nem képvisel. Ezzel szemben is viszont, amit lehetett már látni, hogy a rengeteg pályán nagyon jó 12-14 éves generáció is, és sokkal szélesebb nő föl, tehát én úgy gondolom, hogy egy olyan 6-8 év múlva megint fölfele fog menni. Egyelőre azonban még az sem kizárt, hogy megragadunk az A csoportban, még akkor sem, ha a 90-es évek elején elindult aranygeneráció szép lassan pályafutása végéhez közeledik. Egy azonban biztos, amit ezek a fiúk ez alatt az idő alatt véghez vittek, még hosszú ideig emlegetni.